Dósa Levente vagyok, a Puszentana Egyesületnek az ügyvezetője, a Szent Anató Mohós Tűzegláb természetvédelmi területének az ügyvezető igazgatója vagyok, és az én munkám, meg a csapatom munkája azon kívül, hogy a területet adminisztráljuk, különböző természetvédelmi és vízzel kapcsolatos szolgáltatásokat is nyújtunk, egy magasabb szintű, egy kellemesebb élményszerzés céljából. A Szent Anató és Mohós Tűzegláb az tulajdonképpen bizonyos szempontok mentén a világon egyedülálló helyszín. A Csomád vulkánnak, mindmai napig aktív vulkánnak az ikerkrátereiben kialakult vizes helyszínek. A Mohós Tűzegláb az tulajdonképpen egy tajgasarok, ahol a 60 növényfajból 20 piros listás védettségnek örül, ugyanis mint fajok ezelőtt 10 000 évvel értek tömegesen ebben a térségben. Míg a Szent Anató az Közép-Kelet-Európának az egyedüli krátertava. Évszázadok óta népszerű helyszín, elsősorban a helyiek körében, aztán évről évre egyre több külföldi turista is látogatja. Számunkra a legnagyobb inspiráció és tulajdonképpen az egész működési modellünknek az alapját a Plitvicei tavak képezik. Annak ellenére, hogy típusában egy teljesen más természetvédelmi területről van szó. Egy magánentitás vagyunk, tehát a területtulajdonos megbízásából működtetjük a területet. Természetesen szükségünk van szaktanácsadásra. Ezeket a szakvéleményeket és útbaigazításokat különböző állami szakintézmények, mint például a természetvédelmi területeknek az ügynöksége, vízügy és különböző természetvédelmi és környezetvédelmi szervek szolgáltatják számunkra. Ezzel párhuzamosan kapcsolatban állunk nagyon sok szakterületen kutatóintézetekkel, tudósokkal. Minden egyes aktivitásunk, minden egyes szolgáltatásunk a környezetnek a védelmében és a fenntarthatóságnak a jegyében zajlik. Ezért van például az, hogy a tavon például nem lehet belső égésű, meghajtású motorokat használni. Nem szabad úszni a tóban, és ennek a megkötésnek következményeként például nem lehet olyan vizes aktivitásokat sem folytatni, mint például a stand-up paddle. És így most jelen pillanatban a fiatalabbi kráterben, a Szent Anatónál evezős csónakokkal lehet sétálni, csónakázni, és van egy elektromos meghajtású stéghajónk, amely fél óránként közlekedik egy szív alakú nyomvonalon, meghatározott mélység fölött. Van egy éjszakai területünk, ahol aki szeret a természet közelében éjszakázni, tábortüzet gyújtani, eltöltheti egy zöld felületen villanypásztor mögött biztonságosan az éjszakáját. Mindkét helyszínen, annak ellenére, hogy viszonylag nagy a területünk, kizárólag gyalogosan lehet eljutni, viszont ez másik felül tulajdonképpen ez is egyfajta élményszolgáltatás. Fent magas hegyen, friss levegőn, akár néhány órás séta, az tulajdonképpen nem csak élmény, hanem egészség is. Minden egyes szolgáltatásunk kapcsán kikértük mind az állami intézményeknek, mind a tudományos szférának a véleményét, és e szerint adaptáltuk a működésünket. Hogy miért különleges meglátogatni a Szent Anna tavat? Hát azért, mert világon nagyon kevés olyan helyszín van, ahol egy ilyen békés környezetben leereszkedsz egy vulkánnak a kráterében, és megtapasztalod azt az érzést, hogy egy tó partján bármerre nézel, hegy vesz körben.